Egy műfaj, amely lehetőséget ad arra, hogy egyszerre epikus, lírai, sőt drámai legyen a költő. Ez a ballada, amely kiválóan megfelelt Arany János lelki alkatának. A balladában titokzatosság, mély érzelmek, drámaiság színezik az izgalmas, legtöbbször bűnügyi regénybe illő történetet. Arany valószínűleg ebben a műfajban talált leginkább önmagára. A továbbiakban három aranyballadát mutatunk be, más-más eszközökkel. Az első ballada, a Vörös Révék, egy kis falu babonás világába kalauzol el bennünket, ahol Rebi néni, egy öreg kerítőnő ráveszi Börge Danit, hogy elvegye feleségül Sinkó Terát. Nem sokkal később, ugyanez az öreg asszony egy másik férfitól, a kasznártól hoz mindenféle ajándékot a fiatal asszonynak, aki végül megcsalja férjét. Börge Dani haragjában elkergeti a feleségét, megöli a kerítőreg asszonyt is, petélytársát, a kasznárt is, és elmenekül a helységből. Sorsát azonban nem kerülheti el. A történetet félelmetessé teszi, hogy a falu babonás világában a rossz nem legyőzhető, mindig újra élet. Egy vajú mondja kár,
csak is röppenti már hess madár. Híre terjed a helységben, tudjátok mi az eset. Pörked annyi egy fagyot nőtt, s Rebi néni leesett. Rebi lelken a munkát, de mint varjú visszajár, hess madár. Gyilkos a törvény nyomozza, szegény Nani mit legyen. Útnak indul bújnosásnak, keskeny falon átmenjen. Szembe jön rá a kasznár, varjú egyjel gyakán, hess madár. Keskeny a falló kettőnek, nem térhet ki a tani. Lent a vízben nagyon csopban valami. Sok eső volt, mi az ár, varjú látja, mondja kár, hess madár. Bújdosónak hín az élete, reszkent, ha levél zörög. Sárkányt vesz kezéket, hajtja égi megágyadat. Anyu, mint kis élénkár, benn akadsz, de szépet jár, hess madár. Most ebédre hollók vannak, sereges tűl, aki van. Szemétre bántsa senki, azzal elbánok magam. Fekete volt, mint bogár, asszony ott sír, mégis kár, hess madár. Keskeny falon most repül, egy varjúból a másik fa, száll a lelke vég nélkül, s kinek ő azt mondja már, nagy vagy ég és nagy kár, hess magát.